Bécs és a magyarság történelme szétválaszthatatlan. Közös múltunk a 9. században kezdődött, az Árpád-házi királyok és a Habsburg család uralkodása alatt szorosabbra fonódott. Az első világháború után kissé fellazult ugyan, de a jó viszony a mai napig is tart. Történelmünk hosszú évszázadainak tárgyi emlékeit máig őrzi a város. Bécs jelképe a Stefánsdom több magyar kincset is rejt. A dóm első mellékoltárán a Mária Pócsi Madonna fogadja a zarándokokat. Miután a kegykép 1696-ban több héten át könnyezett, első Lipót osztrák császár és magyar király elrendelte a kép Bécsbe szállítását. De Szent István király egyik erekéje is itt található. A Szent Bálint kápolnában őrizzük itt a Stefánsdom egyik emeleti kápolnájában Szent István királyunknak az erekéjét. Sokáig úgy tartottuk, hogy kar erekje, de 2000-ben kiderült, hogy mégsem a karja, hanem a lábszárt csontját őrizzük itt a dómban. Sokáig a hagyomány azt tartotta, hogy Nagy Lajos királyunk adományozta a bécsi káptalannak, később aztán kiderült, hogy a 15. század közepénre valószínűsíthető, hogy akkor adományozta luxemburgi Erzsébet, aki 5. László királyunk édesanyja volt a bécsi káptalannak, és azóta megpróbáljuk a Szent István királyunk emlékét őrizni. Az eredeti erekre tartó természetesen nincs meg, az elveszett, középkori, majd a 19. század közepén készítettek egy új erekjetartót. Szerintem egy gyönyörű erekjetartóra sikeredett, hiszen a magyar szent koronát is ábrázolja ez az erekjetartó. Az osztrák fővárosban számos épület is tanúskodik a két nép közös történelméről. A szűken vett középkori belvárosban, az osztrák-magyar monarchia időszakában a császárhoz közel álló nemesek a burg közelében fekvő utcákban építették fel palotáikat. Az egykori Eszterházi, a Pálfi és a Batthyány palota manapság is megcsodálható. A Herrengásszéban, azaz az Urak utcájában Széchenyi István szülőháza áll. Az ötös szám alatti házon emléktábla hirdeti, így született 1791. szeptember 21-én gróf Széchenyi István, a legnagyobb magyar. Néhány utcára a belvárostól Mária Terézia testőrgárdájának palotája teljes barokk pompájában ragyog. A Trautson palota 1961-ig a magyar állam tulajdona volt. Ma az osztrák igazságügyi minisztériumnak ad otthont. A palota dísztermében az egykori testőrgárda tisztjeinek portréi most is ott lógnak a falakon. ...1760-ban Mária Terézia, az uralkodónő, felállította a magyar testőrséget. És nem az uralkodónő vásárolta meg ezt az épületet, hanem a magyar rendek vásárolták meg a magyar testőrök számára az épületet. Bécsnek egy valós látványossága volt, hogyha a magyar testőrgárda kivonult, hiszen különösen a 18. században rendkívül elegáns öltözetbe Párduc Hermelinnel, az Attilájukon csodálatos színes ruházatba, sárga csizmába, délceg huszárok vonultak és kísérték az uralkodóháznak a tagjait. A testőrpalota melletti parkban a leghíresebb testőrírónak, Bessenyei Györgynek állítottak emléket. Ez az egyetlen magyar köztéri szobor Bécsben, és mivel hogy nincsen más köztéri szobor, a bécsi magyarság, a bécsi magyar képviseletek, külképviseletek, azok minden év március 15-én ennél a szobornál róják le tiszteletüket az 1848-as hősök emlékének. Magyarország ausztriai nagykövetségének épülete is azt bizonyítja, hogy a királynő megbecsülte a magyarok jellemét és hűségét. Annak idején a magyar rendek az életüket és vérüket, vitam et sanguinem, ajánlották föl Mária Teréziának az ő háborúiban, főként a proszokkal szemben viselt háborúi során, ugye, és Mária Terézia köszönetet akart mondani, és lehetővé tette az épületnek a megvásárlását. Mária Teréziának az udvari építészei igen komolyan részt vettek ennek az épületnek az átalakításában, átépítésében, és hát belül is igen komolyan szerepet vállaltak, és ennek köszönhető például az itt fölöttem
található freskó is, ami Mária Terézit ábrázolja. Nyugodtan mondhatom, hogy világhíres Maldercsnek a munkája. A Habsburg családnak köszönhető az is, hogy a Bécsi Művészettörténeti Múzeum auláját Munkácsi Mihály egyik leghíresebb freskója díszíti. A művészet felmagasztalása névvel illetett művet Munkácsi már mind befutott festőművész alkotta. A 10 méter x 10 méteres munka több éven át készült, mai formáját 1889-re nyerte el. A befejezett kép középpontjában Tiziano, jobbra az előtérben pedig Michelangelo áll. A háttérben Munkácsi önmagát is megörökítette.